Más vélemény. Podcastok társadalomról, közéletről, politikáról. Egy csatorna, ahol nem a hangerő, hanem az érvek számítanak. Egy csatorna, amely nem fél a kényes témáktól sem. Egy csatorna, ahol a vélemények értünk vannak, és rólunk szólnak. Más vélemény. Magyarország és a világ egyedi szemszögből. Üdvözlet mindenkinek, íme tehát elindult az új YouTube csatorna, azért mondom, hogy új, mert a korábbiakban már volt, illetve jelenleg is van egy csatornám, Andrews City Life néven, ahol gazdasági, stratégiai, illetve városépítő játékokkal kapcsolatos tartalmakat mutatok be. De ez a műfaj, ez nem engedi meg, hogy egy-egy témáról hosszabban kifejtsem a véleményemet, márpedig a Más vélemény csatornának pont ez lenne a lényege, hogy egy-egy témát járjunk körbe. Mivel jelen pillanatban az időm nagy részét elveszi az Andrews City Life csatornának az építgetése, ezért azt tudom ígérni, hogy 2, illetve 3 hetente jelentkezem egy-egy újabb résszel, viszont igyekszem, hogy ezek a részek tartalmasak legyenek, és adott témát a lehető legjobban járjunk körbe. Arra gondoltam, hogy azért alakítom ki podcast jelleggel ezt a csatornát, hogy lehessen főzés, edzés, vagy akár vezetés közben is hallgatni. Igaz, hogy azért képeket, különösen mondjuk a mai téma esetén, ahol a budapesti éjszakai közlekedés tervezett, szerintem katasztrofális átszervezése lesz, majd fogok mutatni, de enélkül is azt gondolom, hogy élvezhető, illetve fogyasztható ez a tartalom. Ennek a csatornának az indítása az volt, hogy amikor hallgatok különböző politikai, társadalmi híreket, elemzőket, nekem mindig van valamilyen más véleményem, valamilyen külön véleményem, és arra gondoltam, hogy itt akkor ezt meg is osztanám veletek. Minden alkalommal arra készülök, még hogyha a téma néha darásfészek is lesz, még ha a téma néha megosztó is lesz, hogy érvekkel alátámasztva intelligensen fejtsem ki a véleményemet, és lehetőleg a lehető legkulturáltabban tegyem ezt meg, úgyhogy arra kérlek, hogyha kommentelsz, amire egyébként bíztatlak is, akkor te is ilyen formában tedd ezt majd meg. A mai témánk a budapesti éjszakai közlekedés tervezett átszervezése, ez a Más vélemény első adása, már is kezdünk. Kezdjük akkor azzal, hogy mi volt az éjszakai közlekedés, illetve miből indult ki ez az egész éjszakai közlekedés. Alapvetően Budapesten 1970-től kezdve van éjszakai közlekedés, de ez még csak pár járatot jelentett. Ezt a hálózati térképet, amit itt láttok, ez az 1990 és 2005 között érvényes hálózati térképet jelenti, akkor alakították át 1990-ben első ízben a budapesti közlekedést. Ez nem a legjobb térkép, azt elismerem, a villamosok.hu oldaláról sikerült letöltenem, de gyakorlatilag ez volt az egyetlen olyan térkép, amit az internet még megőrzött, mert a Wikipédia oldalán található térkép az kvázi használhatatlan volt, ott nem tudtam volna ezeket a járatokat így elmutogatni. Van egy tételes felsorolás, de azért úgy gondoltam, hogy térképen mégiscsak látványosabb. Azért gondoltam azt, hogy megmutatom ezt a térképet, mert fontos azt látni, hogy miből indult ki a budapesti éjszakai közlekedés, illetve, hogy mivé akarják most visszafejleszteni. Én ezt nem fejlesztésnek, hanem visszafejlesztésnek gondolom, de nézzük is akkor meg ezt a térképet. Lehet látni, hogy abszolút nincsen szó arról, hogy ezek a hálózatok fonódnának. Valamilyen szinten van fonódás, de abszolút nem az, mint ami ma van a budapesti éjszakai közlekedésben.
a járatok jellemzően a metrókra hordják rá az embereket. Ez annak idején ugye úgy nézett ki, hogy voltak buszok, és ezek között voltak villamosok is, a 49-es éjszakai például emlékszem arra, hogy az egy villamos volt, a többit pedig busszal oldották meg. Na most, a saját példámon, a saját bőrömön tapasztaltam azt, hogy ez mennyire rossz, ez az éjszakai közlekedés. 2002-ben vagyunk, 18 éves lettem, szilveszteri buli, és ez a szilveszteri buli, ez úgy nagyjából itt volt a Bosnyák tértől egy picit kijebb, és innét kellett nekem hazajutni éjszakai közlekedéssel idáig, a Kampónáig, ahol akkor laktam. Hogyan is nézett ki ez a hazajutás? Megvártuk a 78-as éjszakait, azzal elmentünk egészen idáig a Döbrentei térig, majd utána, mivel nem igazán gyakran jött ez a 49-es éjszakai villamos, le kellett sétálni a 3-as éjszakai buszig, majd azt is megvárni, ezek mind jellemzően fél óránként indultak, és utána szépen lemenni Budatétény Kampónáig, ahol laktam. Ma ez úgy néznek ki, hogy itt kisétálok, mondjuk azt hiszem, hogy itt jön a 973-as, ide az Erzsébet királyné útjáig, felszállok a 973-asra, és egy kosszal hazajutok. Másik jellegzetes példa volt, ahol itt mindig nehéz volt hazajutni, elég gyakran jártunk az Ibolya Presszóba, és hogyha éjszakáig maradtunk, akkor bizony már innét a Ferenciek terétől, régi néven Felszabadulás tér is igen nehéz volt hazajutni. Nos, ez csak annak illusztrálására hoztam, hogy lehessen látni azt, hogy mennyire össze-vissza volt a budapesti éjszakai közlekedési hálózat, és hogy mennyire nem lehetett igazán hatékonyan eljutni A pontból B pontba, ami különösen problémás volt, hogyha te Észak-Budáról Dél-Budára akarták közlekedni. Volt ez a 49-es éjszakai villamos járat, ugye a Moszkva tértől, akkor még Moszkva tér, egészen a Kelenföldi pályaudvarig ment, de nem igazán volt megbízható, maradjunk annyiban. Igazából egyébként a Dél-Buda, Észak-Buda tengely az ma is igen problémás, ennél az új éjszakai közlekedési hálózatnál most már sajnos azt kell mondani, hogy régi új. Nézzük ezek után, hogy 2005-ben mi az, ami történt. A 2005-ös hálózatot látjuk, illetve ez már a 2012-es, de igazából teljesen mindegy. Az a lényeg, hogy jelentősen átalakult a hálózat. Ez az a hálózat, ami gyakorlatilag ma is érvényben van. Mi az, amit itt látunk? Hát azt látjuk, hogy ezek a járatok, ezek a buszjáratok tökéletesen fonódnak egymással, elég sok részét föltárják a városnak, azért vannak még fehér foltok, de alapvetően sokkal jobb ez a hálózat. Ugye innét, hogyha vesszük az alapvető példát, akkor 973-assal, amit ma is eléggé gyakran használok, hogyha éppen éjszaka kell hazajönni, akkor Újpalotától gyakorlatilag Nagytétényig közlekedik a busz. A BKV-nak ez nem a saját érdeme volt, hanem a Városi és Elővárosi Közlekedési Egyesület az, ami ebben segített, illetve az ő javaslatuk alapján, ismertebb nevén a Veke javaslatának alapján alakították át az éjszakai közlekedést ilyen fonódó jellegű hálózatra. A 6-os villamos, mint éjszakai járat, az a későbbiekben került be. 2005-ben még nem volt 6-os villamos, meg még jó pár járat sem, de a lényeg az tulajdonképpen ez volt, tehát 2005-ben már kialakult a hálózatnak a váza, ez a fonódó és gyakorlatilag egy pontban összesűrített hálózat, nagyon-nagyon sok busz van, ami az Asztóriánál találkozik, tehát ez egy ilyen központi jellegű hálózat. Most egyébként voltam Varsóban gyakorlatilag minden busz a főpályaudvartól indul, tehát ott még inkább központosítva van, talán egy-kettő, ami nem a főpályaudvartól indul, de a túlnyomó többsége onnét indul, és ezt azért tartottam fontosnak elmondani, mert persze majd beszélünk arról, hogy máshol hogyan csinálják, de
Az a lényeg, hogy ez alapvetően már egy olyan hálózat, ami megállja a helyét, tehát bárhová, hogyha akarok a városba, akkor el tudok jutni. Igen, való igaz, hogy vannak olyan jelzések, meg vannak olyan járatok, amik 2 óránként indulnak, például ez a 941-es 2 óránként indul, igen ritkán indul a 938-as, 940-es, és így tovább, tehát itt lenne valóban faragnivaló ezen a hálózaton. Viszont az, ahogyan most akarják átalakítani, az szerintem abszolút visszalépés, és arra gondoltam, hogy akkor ugorjunk föl most a BKV illetve BKK-nak a honlapjára, és nézzük meg, hogy hogyan fog ez kinézni, mi az, amit ők terveznek. Fölmegyünk, tehát akkor a BKK-nak a honlapjára, és a Döntsünk Közösen társadalmi egyeztetés, aktív társadalmi egyeztetésekre fogok rámenni. Társadalmi egyeztetés Budapest új éjszakai közlekedési hálózatáról. Ugye mondják azt már, hogy meghosszabbított üzemidővel közlekednek a metrók, ez nagyon jó, és akkor itt gyakorlatilag ti is tudjátok véleményezni augusztus 31-ig, tehát e hét vasárnapjáig a tervezett változásokat. Nézzük akkor a térségeknek a listáját. Én tételesen végigmegyek rajta, aztán elmondom, hogy mi a problémám vele, de azért alapvetően előjáróban szeretnék 1-2 dolgot mondani. 3 dolog az, ami nekem nagyon szúrja a szememet ebben a hálózat átalakításban. Egyrésztről az, hogy nem egyértelmű, kvázi követhetetlen, majd a példákon látni is fogjátok, hogy miért. Másrésztről az, hogy a számozás az pontosan szétbarmolja azt a számozási logikát, amit eddig csináltak, harmadrészről pedig, hogy még meglévő kapcsolatokat is el fognak ezzel vágni. Nézzük akkor ezek után, hogy hogyan fog alakulni ez, és én szerintem elég az, hogyha itt a térképet nézzük, és akkor látjuk, hogy mi az, ami történni fog. Nos, az első probléma ezzel, ugye, hogy be akarják vonni a villamost a hálózatba, tehát be akarják vonni az éjszakai hálózatba a villamost is, amellyel alapvetően nem lenne probléma, csak például, hogyha itt nézzük, akkor ez nem arról szólna, hogy folyamatosan közlekedik, hanem hétköznap így, hétvégén úgy. Ugye már egy követhetetlenséget itt látunk ebben a dologban, ki fogja tudni ezt megjegyezni. A másik probléma az, hogy ha ezt megnézzük, akkor ugye ez így fog kinézni, hogy lesz újra 1-es, illetve 17-es A éjszakai számozásként, de még a 118-as buszt is ide teszik, amit hát én nem tudom, hogy a 118-as busz, tehát hogy az Áldomás utcára, meg a Dinamo utcára ugyan ki a bánat akarna éjszaka 3-kor eljutni, és miért nem elég neki az, hogy a 923-astól odasétál, vagy a 943-astól odasétál, de egészen egyszerűen számomra érthetetlen az, hogy akkor már miért nem hozunk létre egy olyan járatot, hogy mondjuk akkor a 923-as kerül errefele. De igazából én nem gondolom azt, hogy most egy ilyen buszjáratra szükség lenne, illetve, hogyha még szükség is van, akkor miért 118-as számozással? Tehát ez az, ami követhetetlenné fogja tenni, ugye az egész számozási logikának az a lényege, hogy 9-essel kezdődik az éjszakai busz, és ebből akkor mindenki meg tudja jegyezni, hogy ez a 9-es, amivel kezdődik az éjszakai busz, hogyha 9-es jelzésűt és 3 számjegyűt lát, akkor az az éjszakai busz. Pont. Így ez nagyon jól működött eddig, egyébként ez rajtunk kívül csak Prágában van így, mindenhol máshol az N-es jelzést használják a buszok előtt, mert hogy N mint night, és ezért volt ugye problémás, amikor még az előző rendszerben az E-t használták, az E mint éjszakai. Ugye ezzel az volt a probléma, hogy a külföldiek elsősorban nem értették, az N-night-ot viszont úgy nagyjából mindenki érti.
De legalább az is egységes volt. Hát ez most így baromira nem lesz egységes, lesz 118-as, 9-es, 1-es, 17A, szóval próbáljunk meg ezen eligazodni. Harmadik problémám már rögtön az Óbudával, hogy ugye azért az, hogy egy éjszakai buszra fölszállni, eddig ugye volt a 937-es, ami ide följött, telebusz jelleggel egyébként, tehát alapvetően csak a Bécsi út, Vörösvári útig közlekedett, de hogyha te azt mondtad, hogy szeretnéd, hogy tovább menjen, akkor még eljött ide is. Most az lesz, hogy szépen átszállásra kényszerítik az utasokat a Szentlélek térnél. Egyrészről ugye én gyanítom, hogy ez a 137-es ez nem 20 percenként fog járni, tehát nem is lenne erre igény, hanem inkább ez a 30 vagy még inkább a 60 perc. Ki a bánat akarna még 60 percet várni egy másikra, miután ide valahogyan elvergődött az 1-es busszal. A másik dolog pedig, ami én nem utaztam a 937-esen soha, és nem tudom, hogy milyen fajta kihasználtsága van, de nyilván valamit azért működtetünk telebusz jelleggel, mert hogy nincsen elegendő kihasználtsága olyan értelemben, hogy csak ad hoc időközönként mennek föl. Arról nem is beszélve, hogy hát akik azért a Táborhegyen vagy Testvérhegyen laknak, azok általában inkább kocsival vagy taxival járnak, mert ők már megtehetik. Tehát azért ezek nem a legszegényebb részei a fővárosnak, azt lássuk be. Tehát itt abszolút azt mondom, hogy probléma van azzal is, hogy nem egységes a számozás, hogyha akarom hétköznap így megy, akarom hétvégén úgy megy, illetve az átszállási kapcsolatok növekednek. Ugye pont ez lenne a lényeg, és a külföldi városok példái is ezt mutatják, hogy ne kelljen sokat átszállni. Éjszaka pedig ez abszolút nem indokolt, mert ha éjszaka nézem, akkor tud haladni a busz. Ez ilyen egyszerű. Egyébként van más város, most pont Varsó jutott eszembe, ahol ezt még nappal is megcsinálják, hogy 70 percig megy egy busz, és semmi probléma nincsen vele. És akkor a 118-as meg a 137-es telebuszként változatlan útvonalon közlekedik. Hát én majd meglátom, hogy ki fogja így fölhívni a BKK-t, hogy hát légy szíves, vigyél már a Dinamo utcáig, vagy légy szíves, vigyél már föl a Testvérhegyre. Nem tudom, hogy ennek tényleg van-e értelme, szerintem jobb volt a hosszabb járat, a 118-as meg szerintem nappal sem túl sokan használják. Nézzük akkor a következőt, Dél-Budát. Na hát ez volt az, mivel ez szűkebb pátriárkám, amikor méregtől elkezdett borsózni a hátam, megláttam ezt, ez valami katasztrófa. Tehát itt én azt mondom, hogy ez a szakmai dilettantizmus csúcsa. Megint ugye az egységes számozás miatt az is problémás, de ugye arról van szó, hogy volt egy szép hosszú 973-as. Most a 973-asat azt ki akarják nyírni, tehát nem lesz többet 973-as, jön innét egy 913-as, majd elmegy olyan részekre, ahol gyakorlatilag, hát nem azt mondom, hogy a kutya nem jár, de jóval kevesebben, mint amennyien itt vannak. Ehelyett megkapjuk időközönként a 114-est, időközönként a 47-est. A 47-es busznak a létjogosultságát eleve nem értem, hogy mi a fenének a Deák tértől indítani egy buszt a Városház térig, illetve hát ők ezt úgy gondolták, hogy hétközben 47-es, hétvégén pedig 47-es, de villamos, megint a követhetetlen számozás, miközben a jól működő és egyébként mindig zsúfolt, tehát a körtérig a 973-as mindig zsúfolt volt, ezt tudom, hiszen ez az, amivel leginkább járok, ezt kinyírják. Akkor csak példaképpen 187-es busz. Hát ez is gyönyörű. Ugye itt van a régi Vámkána út, ugye ez a 41-es villamosnak a vonala. Ez megint csak az a, bocsánat a kifejezésért, burzsúj környék, ahova inkább már taxival mennek az emberek, de hogyha már így csináljuk, akkor ugye szintén Kelenföldről közlekedtetünk egy buszt. Én gyanítom, hogy ez is telebusz jelleggel fog közlekedni, mindjárt fölnézünk rá, de hát erős
erősen megkérdőjelezhető, hogy ugyan mondjuk az idősek otthonába ki akarna idáig menni. Azt elismerem, hogy ennek a térségnek a közlekedése az tényleg híresen rossz, tehát Török Bálint Pistályban volt egy pár szilveszteri buli, onnét, hogyha nem tudtunk hazajutni még a nappali járattal, mert ugye innét a Kamaraerdei Ifjúsági Parktól indul a 41-es villamos, akkor már halott ügy volt az egész, mert innen aztán nagyon bonyolult volt. Tehát alapvetően ez a 187-es járat, ez nem lenne ördögtől való, de akkor már menjen be jobban a városba. Tehát itt, hogy Kelenföld vasútállomásnál vagyunk, aztán átszállhatunk egy másik járatra, ugye 4-es metró nincsen éjszaka, tehát ennek olyan nagyon sok értelme nincsen, akkor már mondjuk még azt is értelmesebbnek látom, hogy összekötni itt ezt a 187-es 924-et, és hát add uram Istenem, a Csóka utca mondjuk akkor ellátatlanul marad, de akkor mit tudom én, meg lehet csinálni itt is, hogy mondjuk akár a 907-es visszaforduljon. Nyilvánvalóan, hát elvileg megnézték, hogy mi kell a jó népnek, gyakorlatilag én ebben ezt abszolút nem érzem. A 933-as valóban abból a szempontból jó lenne, hogy olyan területeket tár föl, amik eddig így nem voltak, tehát ezek feltáratlanak voltak, de közben meg itt van egy 58-as is, meg kell, hogy mondjam, nem tudom, hogy azok, akik ezt kitaláltak, hányszor ültek buszon, az 58-as busz az csak csúcsidőben, illetve napközben, amikor valamennyi forgalmat tud bonyolítani, hajnalban gyakorlatilag a kutya nem használja, tehát rendszeresen 0 darab utassal megy el. Most miért gondoljuk akkor, hogy éjszaka majd használni fogják? Nézzük akkor azért bele egy kicsit részletesebben, mert az ördög a részletekben lakozik, mint tudjuk. Az 58-as nem telebuszként fog közlekedni, a 941-es kinyírják, ehelyett 3 darab buszt indítanak, szintén követhetetlen számozással. Itt telebuszt nem látok, ami talán ebben a javaslatban valamennyire értékelhető, hogy javul Budaörs és Török Bálint közlekedése. De azt mondom, hogy ez még így édes kevés, és ez a 187-es pedig egy abszolút vakvágánynak gondolom, tehát abszolút nem az lenne a lényeg a 2000-es évektől kezdve, hogy minél több átszállásra kényszerítsük az utasokat, hanem az, hogy minél gyorsabban, flottabbul tudjanak eljutni egyik pontról a másikra. És ez így abszolút nem fog ezzel megvalósulni. És még egy adalék ehhez, ami különösen a villamosok szempontjából problémás, az, hogy azzal, hogy van 17-es busz, és együttesen 17-es villamos, eredetileg pont az volt a logikája, amikor ezeket átszámozták, például a 17-es buszból akkor lett 2 17-es busz, hogy ezek ne fedjék egymást, ne ütközzenek egymással, tehát hogyha van egy szám, akkor arról pontosan lehessen tudni, hogy busz vagy villamos, és most ezt is részben szét akarják verni. Nézzük a következőt, Kelet-Pest, rákos borzasztó, ahogyan a köznyelv mondja közlekedését, azt nagyon szerették fejleszteni a 2010-es években, nézzük meg, hogy ehhez képest mit kapunk. Az éjszakai járatok tekintetében, ugye itt is a követhetetlen számozás, próbálok úgy rázumolni, hogy lehessen az egészet látni. De itt még egy szinten lejjebb evez a BKVK, vagy aki ezt az egészet kitalálta, nem tudom, de szakmai dilettáns volt, az őrület vizején trollibuszok. Hát miért is ne vessük be a trollibuszokat az éjszakai közlekedésben? Ugye megkérdezném azért, hogy hol van még a világon arra példa, hogy bevetjük a trollibuszokat az éjszakai közlekedésbe, ez egyik dolog. A másik pedig, hogy nyilván azért nem szerepel a trollibusz az éjszakai közlekedésben, mert hogy lehet, hogy az alatt lehet ugye a karbantartásokat elvégezni, lehet, hogy az, hogy áram alatt tartjuk a hálózatot, akkor is, nem tudom, javítsatok ki, hogyha tévedek, lehet, hogy áram alatt van a hálózat, akkor is, nem vagyok műszaki szakember, mondtam, nyugodtan jöhetnek a kultúrált kommentek, de
az, hogy árm alatt tartjuk a hálózatot akkor is, az egy picit többe kerül. És igazából most már az van itt, hogy gyakorlatilag csak a lovaskocsival nem lehet majd közlekedni éjszaka, mert most már itt mindent bevetünk, busz, villamos, trollibusz, és így tovább. Ténylegesen nem értem, hogy ezeket itt miért kellett beaktiválni, mert egyszerűen ezek megint csak olyan csonkajáratok, aminek úgy, ahogy van, semmi értelme, viszont a 908-asat, ami eddig egyébként szerintem jól működött, sikerült kinyírni. Ami jó ebben a javaslatban, hogy lesz egy új 946-os járat, ez újdonság, de én ezt még lejjebb vinném, mert hogy itt amúgy is több járat közlekedik, és azért nem gondolom, hogy mondjuk a Bártfai utcánál, vagy az Ananász utcánál kétirányú közlekedés kellene, tehát ez simán lehetne lejjebb vinni. Az is mondjuk egy értékelhető lenne, hogy van ez a 997-es, a 969-es úgy látom változatlanul marad, az még oké. Megint csak a követhetetlen számozás, 182-es busz, nem is értem, a 198-as is megmarad, megint csak nem 9-essel kezdődik, majd ott fogják kérdezni, hogy akkor ez közlekedik, az közlekedik, láthatóan a 900-as E-t is kinyírják, tehát marad helyette a 200-as E, illetve a 959-14 az úgy látom, hogy maradt a helyén. Megint csak nem értem itt a 75-ös trollibusznak a közlekedését. Ha nappal közlekedtetjük a Kápolna térig, akkor az oké, és akkor ugye a 9-es buszt még az Őrsvezér teréig akarják közlekedtetni, ugye megint csak, hogy 9-es, nem 909-es, tehát ez is alapvetően vérzik egy pár sebből. Nézzük meg, akkor ezt is úgy részletesebben, így gyakorlatilag itt a trollibuszokat is bevetik. Én nem tudom, hogy a 182-es buszon mennyien közlekednének éjszaka, de erős kételjeim vannak, és lehet látni, tehát, hogy így a széles plénum előtt csinálnak hülyét magukból a készítők, hát nézzétek ide, hogy akkor eddig volt egy járat, most abból 3 járat lesz. Tehát, hogy gyakorlatilag még le is leplezik magukat, a 950-950A helyett lesz 5, 912, 959, 85, 996. Hát, hogy tényleg nem értem, hogy ezt miért kellett így, és gyakorlatilag tényleg azt mondom, hogy van pár értékelhető járat, de ami a lényeg lenne, az, hogy megmarad a régi hálózat, és azt kibővítjük új buszokkal, adott esetben villamosokkal. De hogy még a trollibuszt is közlekedtetjük, hát ki fogja tudni ezt megjegyezni? Volt egy nagyon jó rendszer, azt minek kell szétbarmolni. Menjünk tovább, Hűvösvölgy. Ugye megint egy Buzsúj környékről van szó, tehát nyilván gazdagabbak, vagyonosabbak vannak. Az 5-ös busz kizárólag éjszakai időszakban közlekedik a Hűvösvölgyig, majd olyan buszokat kezdenek el indítani, amikről erőteljes kételjen van, hogy bárkinek kellenének-e. Hogyha most át kell szállni Hűvösvölgyben a 63-asra, az eddigi 963-asról, az kinek jó? Én azt gondolom, hogy megint, aki mondjuk a Csatlós utcában, vagy Mária Remetén lakik, az inkább a taxit fogja választani. Tehát valószínűleg, de akár lehet azt is, hogy a 164-es, valami köztes úton küldeni. Egyébként ez is 964-es volt, most átszállásra kényszerítünk mindenkit Hűvösvölgyön. Bravo! Tehát erre tényleg csak ezt tudom mondani. Megint itt lehet látni, hogy van egy járatszám, és abból 4 vagy 5 járat lesz. Tehát én nem tudom, hogy kinek milyen agylövése volt, amikor ezt kitalálta. Nagyon-nagyon mérges vagyok, és nagyon remélem, hogy nem fogják ezt bevezetni, de hát úgyis be fogják vezetni, és úgyis azt fogják mondani, hogy hát ez az eddigi legjobb éjszakai hálózat, amit kitaláltak. Csak majd ugye puding próbálja az evés, amikor nem fogják használni, akkor majd probléma lesz belőle, akkor majd lehet korrigálni, aztán ha használni fogják, és minden flottul meg, akkor mi a culpa. De nekem van egy olyan érzésem, hogy lesznek ezzel még gondok. Következő, és tudom, hogy ez csak egy tervezet, de amikor már a tervezet is egy ilyen fostalicska, mert nem tudok rá jobb szót kitalálni, akkor tehát
akkor ott már nagyon nehéz bármit is módosítani. Észak-Pest tervezett éjszakai közlekedési hálózata. A 912-es buszt azt mondom, hogy az még jó lehet, az már, hogy megint a követhetetlen számozás, a 105-ös, a 210-es, illetve hogy Újpest központnál miért kell a 147-esre átszállni, azt nem tudom, hogy kinek és miért jó, valamint itt van ugye egy 5-ös busz is, hát az 5-ös buszról azért annyit tudni kell, hogy külön Facebook oldala van, és nappal is, tényleg egy ilyen, mondjuk azt, hogy legendás járatnak számít, de nem jó értelemben. Nagyon sokfajta környéken keresztül megy, nagyon sok helyen megfordul, igencsak zavarérzékeny, éjszaka nyilván ez a veszély nem fenyegeti, de hogyha valami nappal is legendás, mondjuk így finoman, akkor vajon még mi lesz éjszaka? Tehát ez a másik dolog, lesz dolguk a biztonsági őröknek. És akkor hát itt nézzük meg sorba, a 973-as az pedig teljesen eltörik, tök jól működött, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 darab járat fog helyette közlekedni, de össze-vissza. Tehát nem arról szól, hogy 9-szeresen bővítjük a szolgáltatást, hanem gyakorlatilag feldaraboljuk teljesen érthetetlen módon. Délpest és Csepel. Délpest és Csepel, itt alapvetően nincsen olyan nagyon sok változás. Itt van egy 951-es járat, ez jó, de simán össze lehetne kötni a 985-össel. Mondom, valami miatt csak itt Budapesten félnek attól, hogy egy busz 70 meg 80 percig menjen, illetve a jelenlegi éjszakai hálózatban nem féltek. Varsóban például egyébként, most Varsót hozom példának, de hozhatnám Prágát is példának, mert ott is megcsinálják, csak most voltam Varsóban, és ott láttam, hogy van mondjuk olyan járat, nem is egy, ami 70 vagy 80 percig megy, 167-es járat, Fort Radiovo-tól Sikerki Sanctuariumig. Most ez így nem biztos, hogy érthető, de ha azt mondom, hogy körülbelül egy olyan járatot kell elképzelni, mint hogyha itt Pesten, Budaörsről mondjuk egészen Soroksárig, vagy mondjuk Pest-Szent Imréig menne egy busz, akkor tulajdonképpen jól lefettük az útvonalát. Tehát nem félnek attól, hogy hosszan kell ezeket a buszokat közlekedtetni. Tisztában vagyok azzal is, hogy mondjuk Varsónak a struktúrája, a városszerkezete az más, hiszen ott vannak autópályák a városon belül is. Budapesten itt egyedülálló módon az autópályák megállnak a város határánál, tehát Varsóban valóban ezt nappal is meg lehet csinálni, Prágában pedig a 136-os busz például úgy közlekedik, hogy a C metrónak az egyik végállomásától a másik végállomásáig, hogyha ezt akarnám érzékeltetni, akkor mint hogyha Kőbánya-Kispesttől Újpest központig küldenénk el egy busz, de természetesen teljesen más útvonalon, mint a metrónak az útvonala. És az ott remekül működik, rengetegen használják is a 136-ost. Jó, hát itt azt tudom mondani, hogy megint csak nem értem, hogy 938-as helyett miért 38-as lesz. Itt van a 966-os, jó, az eddig is volt tulajdonképpen, határúttól indul. Szerintem ezeket egyébként jobban lehetne itt szétbontogatni, mert a 950-es és a 914-es majdnem azonos helyre megy. Megint a 266-os erős kételjeim vannak, hogy éjszaka mennyire lesz ez kihasznált. Ugye Délpest és Csepel, itt is látható, hogy mennyi mindent akarnak változtatni, de hát nem jó irányba. Tehát itt persze egyébként még lehetne ezt részletezni, de például mondjuk a 923-ast is módosítani akarják, és akkor 938-as is feldaraboljuk 38 és 38 ára, szóval ez szerintem egy nagyon-nagyon nem jó irány. Az új éjszakai járatok azok értékelhetőek, de nem kéne a meglevőket is ezáltal szétbarmolni. A közép-budai térség az külön egy érdekes dolog, ugye itt
Úgy néz ki ez, hogy a Széll-Kálmán tértől, régi neve Moszkva tértől akarnak itt járatokat közlekedtetni. Itt a 17-es villamossal kapcsolatosan már kifejtettem a véleményemet. Szerencsére a 908-as busz az marad, bár ugye a körtérig akarják közlekedtetni. Erőteljes kételjeim vannak azzal kapcsolatosan, hogy miért kell ezt itt vissza hajlítani, de a körtér az mondjuk azért mégiscsak egy értelmesebb átszálló pont, mint a kelenföldi pályaudvar, mert ugye a kelenföldi pályaudvarnál ugye a metró miatt lenne érdekes, de metró éjszaka nincsen. A 991-es marad, 6-os villamos, 6-os éjszakai marad, illetve ide tolják be ezt a 17-es át, ami pedig csak hétvégén fog közlekedni, az megint ugye a következetlen számozás. Ezek a járatok egyébként szerintem így nem fognak teljesen éjszaka közlekedni, ezek a 210-es, illetve 105-ös járatok, de akkor visszavontam, akkor bocsánat, akkor még rosszabb a helyzet, mert ha azt mondtuk volna, hogy jó, a 105-ös és a 210-es mondjuk nem éjfélig, hanem egyig jár, akkor az úgy oké, de az, hogy éjjel-nappal, akkor így ez azt jelenti, hogy megint csak, akkor most hogyan tudod eldönteni, hogy melyik az éjszakai és melyik a nappali járat. Tököli út térsége, az pedig itt látható, igazából itt a trollibuszokról már elmondtam a véleményemet, úgyhogy nagyon sok mindent ezzel kapcsolatosan már nem tudok mondani. Az egy nagyon fájó pont, hogy a 973-asat teljesen kinyírják, szerintem ebből az egész javaslatból, talán ez a legproblémásabb rész, gyakorlatilag a Fehérvári út felé elveszik a kapcsolat, a keletpesti térségből, illetve aki akar, az majd átszállhat a Deák téren a 47-es buszra, amiről már szintén elmondtam a véleményemet, hogy miért problémás. Nézzünk még föl akkor a különböző környező fővárosoknak az oldalára, hogy ott vajon hogyan csinálják. Ez azt gondolom, hogy azért tanulságos, mert mi magyarok mindig föl akarjuk találni a spanyol viaszt, aztán erre mindig ráfaragunk, tehát a jellegzetes magyar módszerek általában nem szoktak beválni, meg kéne nézni, hogy máshol hogyan csinálják. Prágának az éjszakai közlekedési hálózatát látjuk, azt gondolom, hogy na ez tényleg teljesen pöpec, buszok és villamosok egyaránt részt vesznek benne. De ugye, mivel a prágai hálózat, ez kissé fonódóbb, vagyis ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag minden villamos össze van kötve egymással, ezért lehet ilyen 9-es kezdetű villamos járatokat indítani, tehát mennek villamosok, illetve mennek buszok is, és a Karlovo Námestinél találkozik a legtöbb, tehát itt, ami egyébként egy metróállomás is, de itt van az a központi csomópont, ahol a legtöbb villamos, illetve buszjárat találkozik. Ugye a prágai villamos hálózat abban különbözik a budapestitől, hogy teljesen fonódó, tehát nincsenek olyan zsákvonalak, mint mondjuk nálunk a 42-es, az 50-es villamos, hanem minden mindennel össze van kötve. Én ezt egyébként szorgalmaznám a budapesti közlekedésben is, ez lenne az egésznek az alapja. Most ehelyett ilyen zsákvonalaink vannak, jó lenne, hogyha hosszú távon ezt kialakítanák, tehát ez a prágai közlekedés. Nézzünk föl ezek után a már említett varsói térképre. Alapvetően itt is látszik az egységes számozás. Ugye mindegyik ennel kezdődik, Prágában 9-essel, mint nálunk, és itt lehet látni, hogy ez a varsói föld alatt található főpályaudvar, itt csoportosul a legtöbb éjszakai busz. És gyakorlatilag az egész várost körbe fonják. Egyébként ez nappal is így van, tehát nappal is lehet azt látni, hogy nagyon hosszú buszjáratok vannak. A buszok azok körülbelül fél óránként indulnak, de van egy központi pont, és onnantól kezdve
pedig mindenki, és oda kell bemenni, és onnét meg tudja találni mindenki a megfelelő buszát, illetve itt megjelennek az RS jelzések, amik a vonatokat jelentik. El tudom képzelni, hogy még a vonatok is közlekednek éjszaka. Egyetlen egyszer volt rá példa, hogy én Varsóban éjszakai busszal közlekedtem, akkor innét mentem, így nagyjából innét, ide. Azt tudom, igen, ez a Most Sikerskovi. Idáig tartott az út, és akkor be kellett menni a központba, és onnét egy másik busszal. Gyakorlatilag, bár ez nagy távolságnak tűnik, de 1 óra alatt letudtuk, és egyébként egy jó fonódó hálózat, ez az maximum 1,5 óra, ami kívánatos lehet a közlekedésben. Menjünk tovább, hogy nézzünk bezzeg városokat is. Íme a bécsi tömegközlekedési hálózat. A bécsi tömegközlekedési hálózatnak az a jellemzője, hogy a metrót is bevonják, de elsősorban azért itt buszokról szól a dolog, és a metró az valóban közlekedik szombaton, vasárnap és ünnepnapokon, tehát akkor a metrót is bevetik a közlekedési hálózatba. Ez egyébként talán nem olyan sűrű, itt akár erre ráférhet változtatás is, de alapvetően azért itt is látszik az egységes számozás, szintén ugye egy pontban fonódik össze, itt a Karlsplatznak a környékén, az NS busz, illetve a RUF busz az, ami a mi telebuszunk, ezt jelenti, az valóban csak egy ilyen kis csonka, tehát itt is vannak, az egy csonka részeg, messze nem annyi, mint amennyit az új budapesti éjszakai közlekedésben terveznek. Nézzük meg még Berlint. Itt azt lehet látni, hogy mondjuk itt is egységes a számozás, itt az M, illetve az N jelzést használják. Az N az, ami csak éjszaka közlekedik, az M pedig az, ami éjjel-nappal közlekedik. Az MS járatok, ezek lehetnek buszok is, villamosok gyakorlatilag egész éjszaka közlekednek, tehát ez így fog kinézni, illetve esetenként a metró is részt vesz a közlekedésbe. Én nem gondolom, hogy egyébként a budapesti közlekedésben a metrónak is részt kéne venni éjszaka, de Berlin nyilván azért egy több milliós nagyváros, tehát ott azért teljesen más a helyzet, úgyhogy itt az NS, illetve az MS buszok vannak, itt is a fonódást lehet látni, tehát gyakorlatilag elég jól el lehet jutni egyik helyről a másikra, és elég jól föltárják ezeket a részeket, és ezek lesznek a nálunk megszokott telebuszok. Azt gondolom tehát, hogy akkor ezt a témát kimerítően kiveséztük. Én nagyon remélem, hogy ezt az éjszakai buszhálózatot ebben a formájában nem fogják bevezetni, illetve nem fogják átalakítani. Augusztus 31-éig még lehet véleményezni a BKV-nak a honlapján a tervezett változásokat, de ti mit gondoltok róla, írjátok meg ide is nyugodtan kommentben, ha pedig tetszett a videó, akkor egy lájkkal, feliratkozással, illetve a videó megosztásával megköszönöm, hogyha támogatjátok a munkámat. Ez volt a Más Vélemény mai része, 1-2 hét múlva újra találkozunk, legyen szép napotok, sziasztok!